Az Alföld, mit nekem te zordon kárpátoknak fenyvesekkel vadregényes tája? Tán csodállak, ám de nem szeretlek, s képzetem hegyvölgyedet nem járja. Lenn az Alföld tengersík vidékén. ott vagyok hon, ott az én világom börtönéből szabadult sas lelkem, ha a rónák végtelennyit látom. Felröpülök ekkor gondolatban túl a földön, felhők közelébe, és mosolyogva néz rám a Dunától a Tiszáig nyúló róna képe. Déli bábos ég alatt kolompol kiskunságnak száz kövér gulyája, deleléskor hosszú gémű kútnál széles vájú kettős ága várja. Méneseknek nyargaló futása zúg a szélben, körmeik dobognak, s a csikósok kurjantása hallik, spattogása hangos ostoroknak. A tanyáknál szellők lágyolében ringatózik a kalászos búza, s a eleven színével a környéket vígan koszorúzza. Ide járnak szomszédnádasokból a vadlúdak esti szürkületben, és ijedve kelnek légi útra, hogyha a nád a széltől meglebben. A tanyákon túl, a puszta mélyén áll magányos, döltkéményű csárda. Látogatják a szomjas betyárok, kecskemétre menvén a vásárra. A csárdánál törpe nyárfa erdő, sárgul a király és homokban, odafészkel a visító vércse gyermekektől nem háborgatottan. Ott tenyészik a bús árvalányhaj, s kék virága a szamár kenyérnek. Hűstövéhez déli nap hevében Megpihenni, tarkat térnek. Messze, hol az ég a földet éri, a homályból kék gyümölcsvák orman néz, s megettük, mint halvány ködoszlop egy-egy város templomának tarnya. Szép vagy a föld, legalább nekem szép itt ringatták bölcsőm, itt születtem. Itt boruljon rám a szemfödél, itt domborodjék a sír is fölött.